Felkőzési mérkőzést játszunk egy kínai csapat ellen, egy pekingi csapat ellen, akik itt edzőtáboroznak Star Pazován, a labdarúgó szövetség központjában. Ugye lekötöttük már ezt a találkozót egy két hónappal ezelőtt, nekünk nagyon jól jön, hogy a taktikai dolgokat fejlesszük tovább, illetve hogy azokat a hiányosságokat megpróbáljuk kiküszöbölni, amik a játékunkban adódnak. Mi nyilván, hogy egy kicsit azok a játékosok, akik kevesebb lehetőséget kaptak a bajnokságban, azok is most játékperchez jussanak, úgyhogy ez a találkozó vár most ránk. A bajnokságban szerintem nagyszerűen szerepelünk, igazából most egy három mérkőzéses győzelmi sorozat áll a hátunk mögött. Úgy érzem, hogy fejlődik a csapat, illetve hogy azokat a kirajzolt célokat, amiket a játékban, a gyerekek fejlődésében magunk elé raktunk, azokat sikerül teljesíteni. Úgy gondolom, hogy ugye az a végcél, illetve az, hogy a csapat feljusson az első osztályba, nincsen távol, és jelenleg második helyen állunk a bajnokságban, de hát ez egy hosszú időszak lesz még, illetve ha nem is ebben az évben, akkor a következő évben mindenképpen szeretnénk, hogyha ez megtörténne. Úgy gondolom, hogy a rájátszáson mindenképpen ez a csapat képes, hogy bejusson, utána pedig a rájátszáson belül szintén úgy gondolom, hogy reális esélyekkel tudunk indulni az első helyért, de hát nem lesz könnyű. Wow, poznali smo se super, atmosfera je na vrhunskom nivou, nema bolje, šta da kažem. Ne svađamo se, sve se slažemo lijepo i sve ide, napredujemo. Mislim da ćemo osvojiti ligu.